Hány világ legerősebb embere győztes kéne ahhoz, hogy egy gorillával vetekedjenek erőben? Hatalmas szerencsénkre brit tudósok megsatszolták, mennyi lehet egy ezüsthátú gorilla guggolás, felhúzás és fekvenyomás maxa, így ezekben fogjuk összemérni őket. Kezdjük a guggolással, a közeli rokonunk 907 kg-ot tud így megmozgatni. Ha egy nagyjából 350 kg-s guggolással számolunk per World's Strongest Man győztes, ami szerintem egész helytálló, akkor 3 darab kéne belőlük e szám megnyeréséhez. Következő a felhúzás, a gorilla 1080 kg-ot tud így felemelni, amihez ez a két úriember együttes teljesítmény is nagyon közel ér, így megint csak 3 győztes kell az ezüst hátul legyőzéséhez. Viszont a gorilla erejének nagy százaléka a felső testében van, így a fekvenyomása egy egészen elképesztő 2177 kg-ra van satszolva. 270 kg szerintem jó becslésnek minősül max nyomásnak a világ legerősebb emberei között, ezzel számolva 9 darab győztes kéne, hogy legyőzzék a közeli rokont.